Hogyha betalálom ezt a lövést, akkor elverem Alfát. De lehet, hogy nem tudod ki ő. Alfa a Magyar Rivals egyik legnagyobb youtubere és sokak szerint a legjobb magyar játékos. Hogy leteszteljem a tudását, elsőnek mennünk kellene egy 2v2-t. Jó, hozza a snipert. Nédezünk. Itt van. Hol van? De szólj már neki, hogy ne kampatetik szinte játszunk már először. Azt mondta, hogy ne kampatetik szinte játszunk először. Hozok snipert, tesó, hozok snipert. Szóval nem. Hozzunk DL-t. Ó, hozzunk DL-t, azt mondja. Oké. Úgy. Hát dupla DL. 70. Feles. Tesó. Skacok, elitaim. Alfa 30. Ott van. Pushol. Várjál, jövök be hátulról. Még Meglepjem pityóval. Nice. Szia. Jó, nem nédeltek be. Skacok? Tesó, alfa full beam-et. 94. Fogalmam, nem 50 alfa. Még 50. Alfa lovos. Pushol. Hol vannak? Tesó, nem kapja, haló. Meghalt. Berögöttem. Egyik rajtam. Alfa meg rajtam. Alfa 80. És csak nem veszed el. Alfa meg kap. Hallod? Igen, elvertük Alfát 2v2-ben, de kíváncsi voltam, mit tud, ha csak ellenem játszik, tehát kihívtam egy 1v1-re. Itt van Alfa, tesó! Megyek ellene, tesó, megyek Alfa ellen. Kíváncsi lesz. Ezek mikor blokkol. Az a kisakomnál, hogy macsák szem. És a macsa az egy csalás, ugye? Már egy szar vagyok, várj. Jó van még. De hallgass, mit mondtunk el. Nem áll, chat. Miért összeútozunk? Várj, hogy lökoljak be, ez így nem jó. Exo, Scythe, Var. De mi most csak sniper, tesó? Lapos, vigyázz. Nem baj, tesó. Ez a paintballgánál megőrülök. Úgy jó az émje. Katalánsz. De néden vigyázzak. Tudom, azt várd le hátul. Ugye adod a középre. Mi a f***? Jó, nem baj, egyből katalánsz. Ennyi vagy a kb. Katana! Nem tudom előzni, tesó. Katanázik a pali bakker! Fú, de srácok, a katana, az az én hányinger lód, hányinger? Itt van. Ott van bejönni. Barra. Fáradok, chat, fáradok! Jövök a szót. Vigyázz, hogy izézni. 40. Bajáltalak. Jaj. GG.